Mikes Kelemen úton a vezérlő fejedelem szívével Grobaába. Én, édes Istenem, vitéz fejedelem, miért bíztad rám szívedet? Aranyba foglalva keserű fájdalma, keserűbb is mi lehet? Drága teteméből, mint napot az égből, kirurgus kimetszette. Teste török földön, magam hegyen völgyön, viszem más idegenbe. A lovam nyergében, a hajó öblében, viszem fekete gyászba, két szívű zarándok, viszem uram áldott szívét, óvva vigyázba. S töprengve magamban, hogy melyik fáj jobban, mikor fáj mind a kettő. Viszem bennük a bút, a vesztett háborút, a sok árva, esendő vitéznek fájdalmát, kibontott zászlaját, akik egykor követték, kik felsorakoztak, vívtak, rohamoztak, szolgálták sok győzelmét. És ameddig élnek, meg nem is békélnek nagyhatalmú császárral. Vágyják a dicsőség keltét, visszatértét fejedelem urunkkal. Országunk reménye, rabságunknak fénye, koporsóba fektetve. Pogány félhold alól csak szíve szabadul, jutván oly nyugvó helyre, ahol néha vetnek fölötte keresztet, kik tisztelve megállnak. Hol magyar vitézek, felhívják vezérnek, napján feltámadásnak. Testamentumába lenne írva bárha, szívénél meglelhessem én is a nyugalmat, ne kelljen az útat tőle vissza megtennem. Mert hol szíve nyugszik, szívem csak ott nyugszik, élve, halva, hűségben.